Előre mentem. És mi hozott vissza? Hogy hátra néztem. Szerencsétlen ügy. De fél, hogy mindenki egyben van. Nem a betörődnek hála. Volt annyi esze, hogy húzza az időt. Ez senki másnak nem jutott eszébe. Bizonyára Ettenszitből jöttek le. Mióta merészkednek le a hegyi trollok ilyen messze délre? Nincs egy kor óta. Utoljára, mikor egy sötét erő uralkodott. Nappal semmiképp sem mozdulhattak. Tehát egy barlang van a közelben. Mi ez a tűz? Egy trollvacok. Vigyázzatok, mihez nyújtok. Végleg lenne hagyni, hogy mindez itt heverjen. Akárki elviheti. Igaz? Nori, igen? Hozz egy ásót! Ezeket nem troll készítette. De nem is egy kovács az emberek közül. Gondolinban kovácsolták. Az elsőkori nemes tündék. Jobb pengét nem is kívánhatnál. Ez itt egy hosszú távú letét lesz. Ideje mennünk. Szedelőzködjetek. Bofur, Loin, Nori,